Régen. Mert én mondom, hogy rajt! 14 kilométer volt eddig ide. Na hajrá! Hajrá! Nagyon jó látni ezt, nagyon jó nézni benneteket. Csak a bringások, a futók most nem, csak a bringások. Na kérem szépen, elindult a mandula, ott a hangzavarba, nem volt értelme beszélni. Itt viszont egy kicsit be vagyunk ragadva, de hát ez csak a felvezetőkör, vagy ilyesmi. És haladunk a bollyal. Eddig egész jó. Az időjárás egy picit chili, szerintem ez a 14-15 fok megvan azért, de nagyjából a szél is inkább csak ilyen fuvallat van, és nincs szélvihar vagy ilyesmi. A nap az ezerrel süt, de nekem ebben a